Őszörményi Zoltán József Attila díjas költő, prózaíró, szerkesztő 1951-ben született Aradon. A Securitate üldözései elől Kanadába szökött, Torontóban szerzett filozófiai diplomát. Sikeres üzletemberként visszavonulva a szülővárosában megalapította az Irodalmi Jelen című folyóiratot és könyvkiadót, illetve a Nyugati Jelen című napilapot. Idejét megosztva tölti Arad, Monaco és Barbados szigete között. Zoltán, kiváltságosnak érzed magad, hogy Monacóban is élhetsz? Nem, abszolút nem. Elsősorban az embernek gazdasági pozíciója soha nem lett, szerintem, nem lehet kiváltság. Az egy olyan dolog, szerencse dolga, amellyel az ember nem kérkedik és nem büszkélkedik. Viszont igen, kiváltságos vagyok, mert a monacói hercegnek én vagyok az udvari poétája, egyedüli magyar udvari poétája. A tűnődés a magány lépcsőjén guggol. Alvat iszap az idő meztelen testén. Frissen kel ki ágyából, futkos a hajnal. Száraz szelek ölelnek. Fény csorog. Rám ég. Immár 15 éves sikertörténet az aradi Irodalmi Jelen folyóirat. Kevés olyan módos ember van, aki mecénásként is képes föllépni. Téged mi indított arra, hogy ezt a fajta műhelyt létrehozd és működtesd? Aradon a két világháború között több irodalmi folyóirat próbálkozás is volt, de mindegyik tiszavirág életű volt. Én is azt hittem, hogy majd 1-2 évig csináljuk, aztán majd abba hagyjuk. De minél inkább benne voltunk a munkába, annál inkább érdekesebb és izgalmasabb lett. Megjelent például Budapesten az újság címoldalán az, hogy a világ legnagyobb példányszámban megjelenő magyar irodalmi folyóirata. Mindenki mosolygott, pedig igaz volt, 37 000 példányban jelentünk meg. Hogy mindezt eladták? Nem. Viszont a remitendákat nem küldtük Zuzdába, hanem összegyűjtöttük őket, és ingyen példánként kiosztottuk az 1 hét alatt, mit tudom, 4 nap alatt. Na most, hogy szalonnát pakoltak-e bele, vagy tűzelőre használták, az most már mindegy, de eljutott azokhoz, akik kíváncsiak voltak arra, hogy mi is van az irodalmi jelenben. Aradon vagyunk, a Jelenházban. Ez az épület te hozzád kötődik. Hogyan is jött létre? 17 évig éltem Torontóban, és ott is volt egy magyar ház. És arra gondoltam, hogy az Aradon szórványban élő magyaroknak is legyen egy magyar házuk. És így került sor erre az ötletre, és aztán az ötlet megvalósult. 2001-ben adtuk át. Itt működik az Irodalmi Jelen szerkesztősége, a Nyugati Jelen szerkesztősége. Itt van egy multifunkcionális termünk is, ahol színházi előadásokat is tartunk, befogadó színházként működünk, és itt található a könyvesboltunk is. Az idei könyvvásárra megjelent könyveink. Itt van Szőcs Gézának a Carbonárója, Jack London, a Zubbony a Csillagok vándora. Az évek folyamán körülbelül 190 könyvünk jelent meg, 13 év alatt,
Az lehetséges, hogy sok vagy kevés, de megpróbáltuk azt a 8-9 könyvet tartani évente, van, amikor több is sikerült. Milyen volt Aradon cseperedni, mennyire őrizted meg ezt a fajta élménykört, és mennyire tükröződik ez a műveidben? A gyerekkori élményvilág meghatározó minden ember életében. Na most, hogy én magyarnak születtem egy teljesen román világban, az csak később tudatosodott bennem, csak akkor döbbentem rá 3 éves koromban, amikor román gyerekekkel játszottam. És nevettek rajtam, hogy én nem értem, hogy mit mondanak. És bizonyára csúnyákat mondhattak nekem. És akkor én dühös lettem, és bementem édesanyámhoz, és azt mondtam neki, anya, én megmutatom neked, hogy megtanulok románul. És így is volt, úgyhogy 6 hónapon belül már elég folyékonyan beszéltem a román nyelvet, mert azért is kimentem a román gyerekekhez, és ott addig maradtam velük, amíg egy pár szót fel nem szedtem, és meg nem tanultam tőlük. Cérnára fűzött gondolatsor remeg a pálmafák nyakában. A létezést az idő apróra tördeli. Türelmes virágok arcát szűri át a fény. A tengerből páraoszlopok magasodnak a máladozó ég felé. A hullámok testét léghorzsolja fel, s a csalit felett kolibriál. A part homokján eleven Isten jár. Huszonegy évvel ezelőtt jöttem először Barbadosra. Kipróbáltuk, milyen itt a szigeten. Később 2 hétnél többet maradtunk, 2 hónapot, majd 3 hónapot. Jól lehet itt dolgozni. Biztos vagyok benne, hogy mindenki másként csinálja. Maga az írói folyamat az olyan, hogy ha benne van az ember valamiben, akkor álmában is azzal foglalkozik, és addig, amíg be nem fejezi, szüntelenül csak ezt foglalkoztatja. Az irodalom az egy rendkívül veszélyes mesterség. Talán egyike azoknak a barikádoknak és harcvonalaknak, ahol az ember minduntalan nap mint nap elesik. Mindig sérelmek érik, és mindig fáj valami, és mindig elégedetlen önmagával. Tehát nagyon optimistának kell lennie ahhoz, hogy elég erőt tudjon gyűjteni a következő lépésre, és megtegye a következőt. Vagyunk, a 15 éves irodalmi jelent ünnepeljük. Itt egy időkapszula is létrejött, 50 évre tervezitek ezeket a verseket letétbe helyezni itt a múzeumban. Meglehetősen optimista vagy. Hát hiszük, hogy még lesz a Föld, és lesz minden más, és lesz, aki kibontsa majd ezt az időkapszulát. Úgy érzem, ez nagyon jól jött ünnepség volt. Nem szoktak az emberek, vagy legalábbis lapok 5 évenként ünnepelni, de mi úgy látszik, hogy becsüljük az időt, és minden kis időt, tehát az 5 évet, ami eltelik, azt megünnepeljük. Ahogy láttátok, Fenyvesi Ottótól Makkai Ádámig felsorakoztak a költők, írók, és igen, majd ha valaki kibontja ezt az időkapszulát,
akkor hát, hogyha majd talál valami érdekeset benne. Az író olyan, mint a napi hírek. Hullámzó, csapongó, feszültséggel teli. Állandóan lesben áll, hogy rajta kapja a valóságot valamin, amit aztán saját laboratóriumában feldolgoz, megmunkál, újraformál, tovább gondol, átlényegít. Mint fehér lobogót lengetteti a rapszódikus széllel. Tudja, csak annyit lehet elhódítani a valóságtól, amennyi igaz van benne. A többi csak mese, képlékeny anyag, káprázat. Hancurozás az élettel. Költőként indultál a pályán, és a költészethez tértél vissza néhány évtized múlva. Mi számodra a költészet az irodalmon belül? Nagyon nehéz visszajönni 30 év után az irodalomba, és azt mondani, hogy na most leülök és megcsinálom azt, amit 30 éven keresztül nem gyakoroltam. A költészet is egy bizonyos mesterség, tudás, aminek fel kell épülnie az emberben. Nagy Lászlóval értek egyet abban, hogy egy vers mindig alkalmas arra, hogy újraírják, hogy változtassanak, jobbítsanak rajta, hogy tömörítsék, hogy még nagyobb feszültséget tudjon teremteni. Mert végeredményben a vers ezt csinálja. Egy bizonyos üzenetet továbbít, és ennek az üzenetnek nagyon erősnek kell lennie, hogy a hallgatónak, az olvasónak a képzeletében megragadjon, gyökeret verjen, és magáénak érezze, tovább tudja gondolni. Az író mesternek képzeli magát, mert annyi mindenbe belelát, annyi mindenen átlát, annyi mindenbe belekóstol, annyi mindent megszagol, annyi történésnek a szemtanúja, meg sem fordul a fejében, netán tévedhet. És az, amit a tökéleteshez mérhetőnek vél, csak ámítás, a felszín fecsegése, a gondolat dáridója. Beaulieu-sur-Mer kikötőjében vagyunk, ez nincs messze Monacótól, a hely nagyjából tengerszéplaknak fordítható. Mi vonzott téged ide a mediterrán vidékekre? Amikor Torontóban éltem, akkor nagy teleket kellett átvészelnem. Írd és mondd átvészelnem, hiszen -40 fokos hidegben kellett élnem. Na, az nem állandó 40 fokos hidegben, de nagyon sokszor volt -40 fokos hideg. És emlékszem arra az éjszakára, amikor kijöttem az egyetemről, beültem a kocsiba, az ülésem alatt volt a kesztyű, és kivettem a kesztyűt, hogy be tudjam gyújtani a motort, és közben elkezdtem ordítani a hidegtől. És akkor azt mondtam magamban, hogy ha lehet, ha egyszer is életemben adódik az a lehetőség, hogy ne a hidegben éljek, akkor a tenger mellé költözöm. Tudsz-e dolgozni, alkotni ezen a helyen? Nyomot hagyja a munkásságodban az, hogy itt élsz az év egy részében. Az aranyvillamos 3. szakaszát azt itt írtam Monacóban. Itt is el lehet vonulni a 9. emeleten. Van annyi csend és nyugalom,
hogy az ember kiül a teraszra, a hátsó teraszra, és akkor ott ír. Vagy beül a kis dolgozószobájába, amit láttál, és ott is nagyon jól el tud tölteni órákat, napokat, heteket, és dolgozik. Halandónak Isten nem írt soha így meghatóan. Szöveget másol íróasztalomra a napfény. Naponta, tudatosan, hát ha egyszer végképp megfejtem szavait. Halandónak Isten nem írt soha így meghatóan. Az ördögűzés nem várja el tőlem, azt akarja, hogy legyek olyan, amilyennek megteremtett. Kíváncsi és szorgalmas. A földi kincseket ne kívánjam, a művészet adjon értelmet életemnek. Szavakat szeretve a szerelmet szeressem. Ne féljek. Ha félelem megrontja az embert, olyan legyek, intett, mint a tűzhányó, jót, rosszat löveljek az égbe, tisztuljak meg, hogy tisztítani tudjak. Csak a hitet nem kérte tőlem számon. Minek is tette volna? Aki hisz, úgy is keresztre feszül egyszer. Sokféle minőséget között én mégis par excellence költőnek tartalak téged. Milyen a te költői műhelyed? Mi az, ami téged mozgat versírás közben? Nagy László egyik interjújában azt állította, ő minden versét átírja. Ha nem is minden versét, talán rosszul emlékezem, de nagyon sok szövegét átírja. Ez reverberált, vízhangzott bennem azért, mert én is úgy érzem, hogy nincs tökéletes szöveg, csak akkor, hogyha már több folyamaton, tudati és nyelvi folyamaton ment keresztül, és hogy mindig van valami, amit igazítani lehet egy szövegen. Készítek, legalábbis elhatároztam, hogy jó lenne egy válogatott verses kötetet kiadni, és megfogom bennem az, hogy most neki kell ülnöm újból, és a régi verseken dolgoznom, és ezeket átírnom, jobbítanom, javítanom, tökéletesítenem. Viszlek magammal magamhoz, viszlek, mint idegen koporsót, viszlek, ameddig csak látok, ne fogjon se tűz, se átok, és cipellek át a vámon, két kézben, erős vállon. Szakad az ég, s vagy a terhem, a bűnöm és bajós versem, sötét kétség a rőt tájon, parancsolom, hogy ne fájjon. Jégtömb szavak olvasszanak a bőrödre puha tavaszt. Tovább viszlek, meg sem állok. Hiába vagy tűz és távol, vermetásol, csapdát állítsz. Ördög szívet ámít, mennék érte a vérpadra, melynek se híre, se hangja. Szeretek Barbadoson írni. Most fejeztem be a kényszerleszállást Shannonban. 2016. március 17-én Szent Patrik napján kényszerleszálltunk a British Airways a menetrendszerű járatával. Kigyudaktak a mágneses kapcsolók, füst, láng, mit tudom én, mi volt a repülőn. Na hát erről írtam meg, azokról a pillanatokról, azokról a percekről, amikor az ember érzi, hogy na hát most bármikor vége lehet. És hogy hogyan néz szembe ezzel a lehetőséggel.
mik jutnak eszébe, hogyan éli meg ezt a tapasztalatot. Erről szól a Kényszerleszállás Shannonban. Ha arra gondolok, hogy 1990 előtt egy verseskötetet 60 000 példányban adtak ki, és adtak el, manapság 500 példányban jelennek meg a verseskötetek, és senkinek nem kell. Megkérdezem, vajon az íróval van a baj? Nem tud kommunikálni már? Nem találja meg azt a lelki hullámhosszot, amivel az olvasót meg tudja győzni, befogadhatóvá teszi azt a szöveget, azt a gondolatsort, amelyet megírt. Úgy érzem, hogy az irodalom válságban van az író is. És végül is bármennyire nehéz elfogadnunk azt, hogy az irodalom egy termék, amit fogyasztani kell, tehát meg kell vásárolni, haza kell vinni, el kell olvasni, illetve a könyv is akkor lesz siker, hogyha eladják. Megtaláltam ezeket az olcsó könyvtárban kiadott sárga fedelű kis kötetecskéket. Azt hiszem Tolsztoj Háború és békéje 24 vagy 26 kötetecskében jelent meg. Így olvasták aztán Móricz Zsigmondot, így olvasták Tolsztojt, Dosztojevszkit. Tehát a jó irodalmat meg lehetett szerettetni, el lehetett adni. De kérdezem én, a mai könyvkiadásban, akkor, amikor a könyvek többnyire kemény fedelűek, gyönyörű grafikai kiállításban jelennek meg, jó papírra nyomják, de 10, 12, 15 euró a magyar forint értékük, ki engedheti meg magának? Ki vásárolja meg ezt a terméket? Innen a monacói hercegi vár bástyájáról nézve, hogyan látszik a magyarországi irodalmi megosztottság? A magyar irodalom mindig megosztott volt, de minden nemzet irodalma megosztott, ha úgy vesszük. Az utóbbi időben úgy érzem, hogy valami vörös idegesség uralkodott el a magyar írótársadalmon, olyan nyugtalanság, ami nem jellemző szellemére, tehát egyáltalán nem kellene ott lennie. Az irodalmi jelen viszont 15 éves fennállása alatt ezeket a háborgó vizeket elkerülte. Mi nem álltunk se jobbra, se balra. Mi azt mondtuk, az irodalom a legfontosabb. Éppen ezért sikerült úgy, hogy 15 év leforgása alatt több mint 2000 szerzőt közöltünk. És gondolom, hogy ez már magáért beszél.